Én majd tök fasz a telefon, Samsung Galaxy Mini. Ja, hát az idők próbáját, de sajnos itt az a vége úgy látszódik. Hát, eleinte átküldtem rajta egy szöget, megsoroztam légpuskával, ugye itt látszódik egy kicsit. Aztán utána egy kicsit unatkoztam vele. Szegényként össze kellett már egy kicsit ragasztani, mert hát eléggé szétesett. Hát, nem tudom. Az aksim sajnos nincs feltöltve, bár nem bizakodok benne, hogy tölteni is fogja a telefon, ugyanis egy kicsit úgy meggyepáltuk a alaplap rendszerét, ugye ez itt helyezkedik el általában. És hát ennyi. Lényegében fogva, nagyon jó bírja a telefon. A plexi egy kicsit megtör, de hát szarügy, nem az én dolgom. Ennyit erről. Na nézzük. És forgatjuk a satut, és látszódik, hogy egy kicsit S alakba áll a telefon. Azért lihegek ennyire, mert maszk van rajtam, és kicsit meleg van benne. De hát, mindennek eljön az ideje. Ugye, elég jól bírja a telefon. Kicsit ropog, szétesik. De hát, mit nem mondjak, a Samsungok kitettek magukért, legalábbis ebben a szériában. Hát, az meg, ez nem telefon. Ez már nem is tudom mi. Kurva jó. Emberek geci, ez beszarás. Plexi, úgy látom, még mindig nem tört el. Már nem nagyon látszik innen. De nem tört el, még úgy látszik. A telefon már lassan V betűt formál magából. Majd utána az aksit is levideózzuk. És hát meglátjuk, mit tehetünk vele. Lassan már összefogtam a satut, ingyen. Úgyhogy még egy hajlítás fog következni következő videóba. Vagy még ebbe, ezt nem tudom. De előtte megnézzük, hogy mennyire lehet összehajlítani. Na hát ennyi, satúval nem bírom tovább hajlítani. Nincs akkora erőm idézőjelbe. Így hát ennyi volna a Galaxy Minink. Ezt szerintem már nem fogjuk feltölteni. Na, és videó vége. Majd jön a következő is.